Az azért igazán erős háttér lehetne egy olimpiai pályázatnak, hogyha megszavazná Budapest lakossága. Én azt gondolom, hogy ennél nincs erősebb, mint hogy a parlament 80%-a és a főváros 90%-a megszavazta egy olyan országba, ahol népképviseleti rendszer van. De van a népszavazás. Szia! Én Tompos Marci vagyok, ez itt pedig az XYZ, a Momentum vlogja. A népszavazás olyan, mint amikor az osztályfőnöki órán eldöntitek, hogy hol menjetek el kirándulni. Fontos, hogy mindenki elmondja a véleményét, és ne csak az osztályfőnököt kísérjétek el a kedvenc nyaralóhelyére. Csak itt mondjuk nem néhány tucat ember szavaz, hanem több millió. A héten a Jobbik elnöksége az én javaslatomra ugyanis úgy döntött, hogy európai népszavazást fog kezdeményezni az uniós bérkiegyenlítés ügyében céljából. Na jó, azért minden ötletről nem kell népszavazás. De mondjuk egy 3700 milliárdos atomerőműről, egy soha meg nem térülő Belgrád-Budapest vasútvonalról, vagy egy 3000 milliárdos olimpiáról azért nem ártana. És hogy miért fontos, hogy lehessen, arról hallgass meg egy mesét Meseország népétől. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy nagy gyűlés Meseországban, pont miután elkergettük a gonosz medvét. Itt döntöttük el, hogy kivezesse ezentúl Meseországot. Jöttek is a jelentkezők szép számmal, és ígértek sok szépet és jót. Erre mi mondtuk, hogy oké, írjátok össze, amit terveztek, aztán mi majd választunk. Így teltek, smúltak az évek, és a jelentkezők mindig leírták, hogy mit ajánlanak, mi pedig mindig választottunk egyet közülük. Ha valaki nem tartotta be, amit ígért, utána nem ő jött. De egyszer csak azt vettük észre, hogy a jelentkezők már nem velünk, hanem inkább egymással vannak elfoglalva, és nem tudunk az ígéretek alapján választani. Sőt, a végére odáig jutottak, hogy már alig ígértek valamit. Csak ilyenek hangzottak el, hogy az elmúlt 8 év. Én legalább őszinte voltam. Mi? Ők nem. Zöld. Mi meg nem értettük, hogy akkor most kit is kellene választani, de persze végül erre is sor került. És azóta is így éldegélnek a jelöltek, amíg meg nem buknak. És hogy itthon ez mennyire nem mese, azt szerintem te is jól tudod. Én most itt csalódást fogok okozni önöknek, mert a mi programunk az egyetlen szóban foglalható össze. Ez úgy hangzik, hogy folytatjuk. Most tehát ott tartunk, hogy a Budapest 2024 önmagában hosszabb, mint a Fidesz teljes választási programja, úgyhogy egy 3000 milliárdos olimpiára biztos nem adtunk felhatalmazást 2014-ben. Közben pedig megjelentek olyan képviselők is, akik csak szavazógépként működnek. Egyetlen egyszer kért szót az elmúlt 6 évben az országgyűlésben Bíró Márk, akkor is véletlenül. A Blik számításai szerint a szűkszavú képviselő az elmúlt 6 évben 68 millió forintot keresett. Nem Bíró Márk az egyetlen, aki idén nem szólalt fel a parlamentben, 8 ilyen képviselő van, mind fideszesek. Az ellenzék meg általában nem azzal foglalkozik, amivel kellene. Most először történt meg az, hogy ebben a házban teljes egészében a székely himnuszt elénekelték a képviselők. Magyarul, ha a képviselőink nem képviselnek, nagyon fontos, hogy legyen egy olyan eszközünk, mint a népszavazás. Pláne, ha egy olyan mindenkit érintő kérdésről van szó, mint az olimpia. Szerintetek? Úgy gondolom, hogy eléggé szükséges lenne az is, hogy egy véleménykutatás előzze meg azt, hogy egyáltalán igent mondjunk arra, hogy erre szükség van. Mindenféleképpen én azt szeretném, ha a lakosság dönteni el, hogy legyen ez olimpia, vagy ne legyen. Feltétlenül szükséges, mert most jelenleg nem ez az, amire szükség van az országnak, illetve az embereknek. Azért legyen hangunk. Egyetértünk, és pontosan ezért kezdeményezett a Momentum népszavazást az olimpia kapcsán. Ezt péntek délig tudod aláírni, akár te, akár az ismerőseid vagy barátaid. Hogy hol, illetve hogyan tudsz még többet segíteni, arról megtalálsz minden információt a nolimpia.com-on. A végére pedig tőled kérdezek. Mit gondolsz, hogyan jutottunk el odáig, hogy már gyakorlatilag nincsen számon kérhetőség, és program nélkül is lehet választásokat nyerni? Ha van bármilyen válaszod, hagyj egy kommentet lent, ha pedig tetszett ez az epizód, akkor iratkozz fel a csatornára. Találkozunk a jövő héten. Szia!